Sziasztok, kedves gasztronómák! A mai receptben hagyományos magyaros krumplilevest fogok készíteni, amihez fel fogok használni 3 darab burgonyát, egy közepes fej vöröshagymát, sárga répát, egy nagyobbat vagy 2 kisebbet, kinek milyen van, piros paprikát, petrezselyem zöldet, fűszerek közül fogok használni fekete borsót, ide már ki is készítek valamennyit, egy ilyen negyed teáskanálnyit. Köménymag az elengedhetetlen, mert a köménymag nagyon jól megy a krumplihoz, és nagyon szeretem a lestyánt, hozzá teszek abból egy teáskanál lestyánt, készítek ide, és akkor nézzük a folyamatokat. A zöldségeket megtisztítom, kezdem a burgonyával. És akkor így csak 1-2 mutatok, aztán amikor már kész leszek, akkor fogok jönni ismét. Hopp. Akkor előkészítettem mindent, a vöröshagymákat összedaraboltam, a burgonyákat körülbelül ekkora darabokra daraboltam, és a sárga répát is körülbelül így. És akkor kiindul is a főzés. Olajjal készítem, de lehet zsírral is. Elkezdem a hagymákat megdísztelni. Már most rakok rá sót. A fűszerek közül a borsot és a köményt hozzáteszem. A lestyánt a végére hagyom. Ennyire elég végül is, felteszem a sárga répát. Sárga répa egy kicsit keményebb, mint a burgonya. Oké. És akkor hozzáteszem a krumplit. Teszek hozzá 1 evőkanállal ebből a zöldségporból. Akkor most felöntöm hideg vízzel, de nem annyira, hogy teljesen, mert először dísztelni fogom. Tehát először fedő alatt fogom puhára főzni. Most belerakom már a petrezselyem levelet.
Amikor megpuhult a krumpli és a sárgarépa, van két feladat. Először a paprikát beleteszem. Hát ez körülbelül egy olyan jó evőkanálnyi, másfél evőkanálnyi paprika. Egy picit átfuttatom vele igen. És akkor ezzel el tudom kerülni ezzel a módszerrel, hogy be kelljen rántanom. Elég sűrű, és most egy kis lisztet teszek még rá. Ezzel is így elkeverem, és most azonnal felöntöm hideg vízzel. Így. Hát ez egy fél liter víz, és akkor még főzni fogom. Már most belerakom a lestyánt, és azt gondolom, hogy ezzel a mennyiségű vízzel, mire egy 20 percig még főzöm, 15, addigra pontosan egy jó kis állagot, egy tökéletes állagot fog kapni, de majd jövök a következőben. Ebben a tempóban főzzük, körülbelül ilyen állagunk van már most, ilyen, de még nincs kész. Akkor így kell kinéznie, és tálalok. Elkészült a leves. Így. És teszek hozzá egy kevés tésztát a tetejére. Így. Kis tejfölt teszek még rá. Nézzük a konzisztencet. Nézzük a levest. Kóstoljuk meg. Finom. Köszönöm szépen a figyelmet. Legyen jó egészséged, szép napot, sziasztok!